Nagyon látványosak vagyunk ezekkel a felfújhatós dolgokkal. Rajtkapu, célkapu, színpad hátfal, felfújható játékok gyerekeknek, hiszen a szórakoztatás fontos a futás előtt, futás után. Fönn az égen mindenféle, magasra fölengedjük a szponzoroknak a logóit ezekkel az eszközökkel. Én azt gondolom, hogy összehasonlítva a 10-15 év ezelőtti versenyképekkel, amikor ezek az eszközök nem voltak, akkor sokkal kevésbé voltunk látványosak. Mi egyébként is arra törekszünk, hogy az amatőröknek is egy olyan közeget adjunk, olyan dekorációt adjunk, mint a világbajnokságokon, olimpián. Érezze az amatőr, amikor célba ér, hogy itt most rólam szól minden, én vagyok a sztár, abban az egy másodpercben, amíg nem jön mögöttem a következő. És ezek az eszközök a molinóink mellett ez nagyon-nagyon fontos hozzájáruló elemei ennek a feelingnek, ennek a hangulatnak, ennek a látványnak. Mi azért a -5 foktól a +40 fokig folyamatosan használjuk az eszközöket, városban, belterületen, a Hortobágy poros, szeles pusztájában, és az igazság, hogy ezek mindig tökéletesen működtek idáig. A felfújható reklámeszközök hogyan segítik ezeknek a rendezvényeknek a sikerét? Hát nagyon-nagyon segítik, és nem csak a hangulatban, hanem a rendező számára rendkívül megkönnyítik a dolgokat, hiszen pillanatok alatt felállíthatók, elkészíthetők, szinte egyik percről a másik percre, egyik helyről a másik helyre áthelyezhetők, és mivel nekem is van egy versenyem a Max Ballon segítségével a Kaposváron, elmondhatom, hogy téli körülmények között is, hidegben, viharos szélben is jól működnek. Én azt javaslom mindenkinek, aki ezt az interjút nézi, hogy gondolkodjon el azon, bármilyen rendezvénye is van, hogy a Max Ballon eszközeit használja, akár reklámcélokra, akár a rendezvény kiegészítő eszközeiként, akár a verseny egyik központi helyszínéül, másrészt pedig a szponzorok kiszolgálása érdekében.